Sziasztok! Most azt nézzük meg, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából nézek 3 lapot, és abból keresünk a választ arra a kérdésre, hogy mit nem mond el. Ez a harmadik pakli, ez a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és ebben pedig esetleg olyan válaszokat kapunk, hogy amiről ő beszélne, csak éppen nincs rá lehetősége, módja, vagy bátorsága arra, hogy kimondja. Úgyhogy bele is kezdünk, megnézzük, hogy mi az, amit ő nem mond el, de jó lenne mégis, hogyha így a néző tudna róla, hogy mi történik ezzel a személlyel, mi az, ami miatt ő úgy viselkedik, ahogyan, mi történik vele. Lássuk, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi el nem mondott dolgairól. Mi az, amit ő nem beszél ki? Ez az egyik, aztán megnézzük a másikat. Másik pakliból mi az, amiről ő nem beszél, nem mondja el. Jó, és akkor harmadik pakliból, amit meg mégiscsak elmondana. Ezt kérdezzük meg. Aki szokta nézni, az tudja, hogy általában ezek amiről beszélne, azok igazán szoktak illeszkedni a többihez. Megnézzük akkor, hogy mi jött ki. Az első az érmék 4-es, aztán a kardok 9-es és az érmék 7-es. A másik pakliból kijött a kardok lovagja, a kelyhek 9-ese és a botok 2-ese. Hát ez alapján én azt, a középső lap alapján azt gondolná az ember, hogy ez az ember, ez a személy, ez egy boldog. Hát a kelyhek 9-ese az én szememben a legnagyobb boldogság. Ahogy szoktam mondani, én nekem jobb, mint a kelyhek 10-es, mert az már szinte megcsömörlést jelenti, de a kelyhek 9-esnél még van valami kis pezsgés, van valami kihívás az életben, és ami nem enged bennünket eltespedni. Bár ez nem az a fajta pakli, mert ez a kelyhek 9-ese igazából nekem így most azt mondja, hogy tulajdonképpen ő a földi javakban, vagy a földi örömökben inkább így mondom, nem szűkölködik, ott lehet, hogy megenged magának mindent, de mégis valahogy ez nem tölti el őt boldogsággal. Hiába van ott előtte mindenféle ananász, banán, gyümölcsök, tehát minden jó, amit így megélhet a földön, de valahogy nem őszinte a mosolya, ahogy szokták ezt mondani, és tulajdonképpen azt hiszem ilyen értelemben viszont a kelyhek 9-esen nagyon is lefedi itt ezt az energiát, a többi lapnak az energiáját, ugyanis keserédes mosollyal nézi azt, hogy mit kínált és mit kínál fel neki az élet, és ő abból nem tudja kivenni azt, amire neki szüksége van. Tulajdonképpen itt a botok 2-esen lesz majd a válasz, de megnézzük, hogy miért nem tudja kivenni azt a lehetőséget, vagy azt, amire neki szüksége van. Itt még ami az előbb eszembe jutott, csak majdnem elfelejtettem elmondani, ez nagyon jól szemlélteti azt is, hogy amit a világban látunk. Én elborzadva nézem azokat az embereket, akik állandóan a kihívásokat keresik, és állandóan a legextrémebb
helyzeteket hajkurásszák. Mindezt azért, ahogy szokták mondani, mert ők adrenalin függők, de valójában nincsen meg a lelki boldogságuk. Ez ugyanezzel a lappal szinonim, ezzel harmonizál, hogy hiába van meg a földisíkon ezek a szuper jó dolgok, ha ő belül nem éli meg a boldogságot, akkor az teljesen értéktelenné válik. És például itt az extrém sportoknál is, hogy addig a pillanatig, amíg ő ezt megéli, akkor ő jól érzi magát, és mint azok is, akik például drogba vagy italba menekülnek, azok is addig jól érzik magukat, de valójában, ahogy mondtam az előbb, nem őszinte a mosolyuk. És itt nagyon kínálkozott valamiért ez a párhuzam, lehet, hogy van köztetek olyan, akinek hasonló ismerőse van, akiről ebben ez szól. De a lényeg az, hogy ő, és ahova tovább akartam az előbb lépni, hogy ő valamihez nagyon ragaszkodik, a földi megéléshez. És lehetséges, hogy például azért is van itt ez az őszintétlen mosoly, mert hogy ő ugyan látja, hogy ez nem ad neki boldogságot, mégis attól várja a csodát, mégis attól várja azt, hogy ő majd egyszer boldog lesz, hogy magához szorítja az érméket, és magához szorítja azokat az anyagi lehetőségeket, ami eddig előtte volt, vagy eddig is ott volt számára, és ez annyira azt mutatja, hogy ő lélekben nem éli meg ezt az örömöt, mert hogy nem hisz abban, hogy azok helyett ő kap másikat. Tehát nem hiszi el, hogy ha ő azt elengedi, akkor jön majd helyette másik. Márpedig enélkül, hát szerintem nincs is nem is érdemes felkelni minden nap, hiszen ha ma úgy kelünk fel, hogy ugyanaz fog velem történni, mint tegnap, hát az borzasztó lesz, hogy az olyan, mint az idétlen időkig, biztosan nem sokan emlékeztek rá. Az is egy olyan film, hogy az ember, hát mondjuk így, hogy szörnyen viselkedett másokkal, mindenkivel, és egyszer egy olyan szituáció, olyan időhurokba került, amikor ugyanaz a nap ismétlődött, mindaddig, ameddig ő rá nem döbbent arra, hogy ő micsoda egy szörnyű viselkedést produkáló valaki, és elkezdte megváltoztatni, és akkor onnantól kezdve aztán egy idő után elmúlt ez az időhurok, tehát ő neki, de ahhoz rá kellett jönni. Itt ez az ember, akiről itt szó van, ő még nem ismeri ezt, ő még nem jött rá, ő még azt hiszi, hogyha magához szorítja az érméket, akkor attól ő boldog lesz. Ugyanakkor meg azt éli meg, hogy nem tudok aludni, én nem tudok mit csinálni, mert a környezetem, mert az égiek, mert a főnököm, mert a rokonaim, mert a szomszédaim, és mindenki más hibás, azért, mert nekem ilyen lelki gyötrelmeim vannak, és nem meg sem fordul a fejében az, hogy valójában neki kellene elengedni azokat a dolgokat, amit ő most annyira szorongat magához, hogy aztán ezek ne így történjenek. Viszont ehhez nagyon nagy türelemre van szükség az ő részéről is, hogy ez bekövetkezzen, mert ez úgy látszik, hogy sokkal mélyebben gyökerezik ennek a problémája, mint ahogyan ezt így elsőre ő gondolná, vagy mi gondolnánk. Elképzelhető, hogy ez már nem az első olyan kísérlet a lélek szempontjából, hogy ettől a hozzáállástól megszabaduljon, és emiatt ennek már rengeteg előzménye van, a sejtjeiben nagyon sok olyan sérelmet, olyan sérülést hordoz, akár saját inkarnációs előzményeiből, akár az ősei részéről, amit meg kellene neki fejlődnie, haladnia,
amire meg kellene találni a megoldást, ehhez viszont nagyon nehéz, és nagyon sokáig tart, és ezért itt a türelem lapja, hogy nyugi, szépen mennek a dolgok, csak még ehhez idő kell. És nem csak idő, hanem bizony felismerések. Mert a kardok lovagja az bizony ilyen hirtelen felismeréseket is jelent, de tulajdonképpen, hogyha megvan a türelem, akkor megjöhetnek ezek a felismerések is közben, csak a lényeg az, hogy ezeket ne hagyjuk tovaszállni. Tehát ne hagyjuk csak azt, hogy valami eszembe jut, jó lenne elgondolkodni rajta, de mivel kellemetlen, meg ciki, és azt látnám belőle, hogy én valamit rosszul csináltam az előző pár évenben, akkor hagyom is elmenni. Itt akkor most megint visszautalnék, hogy miért pont az idétlen időket mutatták így nekem, hogy arról beszéljek, mert hogy ugye ott is azt mondtam, hogy egészen addig, ameddig ő ugyanolyan szörnyen viselkedett másokkal, mint az időhurokba kerülés előtt, addig hiába jöttek ezek a felismerések, ő nem tudott vele mit csinálni, illetve amit csinált vele, az rosszul sült el, ezért másnap reggel újra indult az egész. És ez az, ami itt a nagy veszélyt rejti, hogyha jönnek is a felismerések, nem fogja tudni ő ezt megérteni és feldolgozni, és visszasüpped ugyanabba az állapotba, ebbe a ragaszkodó állapotba, hogy ragaszkodik a régi dolgokkal, és nem lesz őszinte a mosolya, és csak vár, hiába tudná, hogy ő merre szeretne menni, hiába van ott az, hogy ő tulajdonképpen valamilyen szinten már tudja a választ, a megoldást, csak annyira sajnálja, amit itt hátra kell hagyni, hogy annyira fél attól, hogy ő megrövidül, vagy őt valaki megrövidíti, hogy emiatt aztán nem meri meglépni azt, hogy ő változtasson, vagy beleálljon ebbe a felismerésbe, amit itt a kardok lovagja fog hozni számára. Na, és akkor megnézzük azt, hogy mit mutatnak így ezek az alsó lapok, mi az, amiről ő tulajdonképpen beszélne, mit mondana el. Erre nézzünk most. Ez a lap azt mutatja, vagyis azt mondja, hogy a saját elmém fogságában vagyok, és úgy érzem, hogy már nem lehet rajtam segíteni. Valahogy ő pontosan tudja, ugye itt az álmatlan éjszakákat, amit mondtam az előbb, valahogy ő pontosan tudja azt, hogy ő felelős azért, hogy nem változik az élete, hogy ő belekerült ebbe az időhurokba, mondjuk így, de ez sem egy jó hozzáállás, hogy azt mondja, hogy a saját elmém fogságában vagyok, és nem lehet rajtam segíteni, mert mindig van lehetőség arra, hogy segítség jöjjön, mindig van lehetőség arra, hogy változzanak a dolgok, de pillanatnyilag ő ezzel a mondattal is azt fejezi ki, hogy ő ragaszkodik az ő régi sérelmeihez, ő ragaszkodik az ő régi szomorúságához, a kishitűségéhez, mindahhoz, ami őt abban a szörnyű helyzetben tartja, ahol hiába megadatott számára a földi jó, de mégsem leli meg ezt a boldogságot, mert hogy nincs meg benne a boldogságra való képesség, mondjuk így. És a második lap szerint azt mondja, hogy el kell távolodnom ettől a karmikus helyzettől, és mint mondtam, ő valahogy érzi azt, hogy ő valahogy nem jól reagálja itt most a dolgokat, nem jól él meg valamit,
nincs tisztában azzal, amit én elmondtam az előbb, hogy neki ez a ragaszkodása az akadály, hogy itt nem várakozni kellene, hanem ha ő már a két bot közül megfogta azt, amelyiket ő szeretné, akkor azzal már kezdjen is valamit. Ő még itt ott tart, hogy a karmikus helyzetet okolja. És erről az jut eszembe még, amit így most el szeretnék mondani, hogy sokszor hallom azt, hogy ilyen varázsszóként mondják ki, hogy jaj, előző életből jött kapcsolat, meg hogy ez egy karmikus kapcsolat, meg hogy ez mindegyik az. Tehát ne tévedjünk el, ez minden egyes kapcsolódásra érvényesek, mert a karma szó maga az okozatot jelent. Az azt jelenti, hogy valaki valahol tesz valamit, akkor annak jön a visszája. Nem azt jelenti, mint ahogy sokan használják, hogy majd a karma visszavág, nem. Azt jelenti, hogy én most, hogy csinálom ezeket a videókat, ezt vagy azért csinálom, mert hogy azok a nézők, akik most itt vannak, akkor ellenük én már előző inkarnációimban olyan vétséget tettem, amit most jóvá kell tegyek, és önzetlen segítséget kell adjak, vagy olyan is lehet, hogy a nézők között olyan személyek is vannak, akik majd ezentúl például nekem kvázi adósommá válnak, mert most nekem ez a dolgom, hogy őket erre tanítsam meg. És ez a karma valójában. És nem azt jelenti, hogy én pofont adok valakinek, akkor én pofont fogok visszakapni. Lehet, hogy valamiféle olyan fájdalmat fogok visszakapni, ami olyan lesz, mint a pofon, de valójában csak egy szavakkal bevitt gyomrosról lesz szó, és mégis ugyanolyan fájdalmat fogja megélni. Tehát itt ez a karmikus dolgokat hátra szeretné hagyni, ez semmi extra nincsen, ez ezt jelenti csak, hogy olyan, hogy ne akarjunk már a környezetre, a karmára fogni, az előző inkarnációra, azok mind olyanok, hogy úgy kell rájuk tekinteni, hogy azok ebben az életben megoldandó leckék, mint az iskolában voltak a házi feladatok. És bár lehet, hogy sokan vannak, akik nem szerették régen a házi feladatokat, de az egész életünk erről szól, és ezzel ellen lehet tiltakozni. Azt ott a legfőbb nél, az abszolútumban, a teremtőnél lehet tiltakozni. Én magam megtettem, tehát nem lehetetlen. És nem azt mondom, hogy ezt jól tettem, hanem csak azt mondom, hogy én is voltam ilyen helyzetben, amikor igazságtalannak tartottam a büntetést, amit büntetésnek éreztem, akkor igazságtalannak tartottam, hogy mi történik, és akkor mindig reklamáltam, és aztán utána persze mindig meg is bántam, hogy milyen tiszteletlenül viselkedtem. De tulajdonképpen ez is kell ahhoz, hogy az ember ki tudja magából adni ezt, amit ő próbál itt ezzel megfogalmazni, hogy van benne valami olyan, amitől ő szeretne megszabadulni, és ezt ő így nevezi, hogy el kell távolodni a karmikus helyzettől. Hát ez az, amit vagyis ezzel a lappal ő tanítani szeretne nekünk. Viszont itt a harmadiknál azt mondja, hogy annyi dű van benne, mert nem tudja, hogy hogyan szeressen téged. És ez nem azt jelenti, hogy nincs rá ötlete, hogy mit csináljon veled, hanem azért dühös, mert itt ez a körülmény áll fent, mert itt karmikusnak gondolja, mert itt be van zárva a saját elméje fogságába, ezért dühös magára, dühös erre az egész körülményre, és emiatt el sem tudja, mivel nem tud onnan kiszabadulni, ezért nem tudja, hogy hogyan szerethetne téged.
múltkor beszéltem már arról, hogy a kreativitás az én véleményem szerint nem azt jelenti, hogy festek, kötök, horgolok, meg énekelek, meg egyebek. Nem ez a lényege a kreativitásnak, hanem a kreativitásnak az a lényege, hogy felismerem a lehetőségeket. És itt pillanatnyilag ezt érzékelem ebből, hogy nem tudja, hogy hogyan szeressen, hogy ő nincs olyan energetikai állapotban, amikor ő képes lenne a kreativitásra, ugyanis ahhoz megfelelő rezgésszínnek kell lenni. Én beszéltem már olyan emberekkel, amikor ilyen coaching megbeszélést tartunk, vagy hát amikor ezzel a technikával próbálok segíteni másokon, hogy kérdezem, hogy milyen lehetőséget lát a megváltoztatására, és egyszerűen nem látnak semmit. És ezt annak idején, még mikor először történt meg, akkor ezt én nem értettem, hogy ő úgy nem látja. Ma már tudom, hogy ez ennek a függvénye, hogy akkor vagyunk képesek a lehetőségeket meglátni, hogyha már magasabb tudatszinten vagyunk, magasabb rezgésszinten vagyunk, és akkor meglátjuk a lehetőségeket, de addig nem vesszük észre. Én nekem pontosan az a szituáció van most, hogy rengeteg ötletem van, és ezek az ötletek jó része fölmegy a morfogenetikus mezőbe, és aki nyitott rá, azonnal le tudja szedni, mert hogy ez így működik egyébként, hogy a kreatív emberekben is felmerülő ötletek, amiket nem valósít meg, az tulajdonképpen egy másik ember képes maga megvalósítani, és például ezzel lehet mérni egy irítségfaktort is, hogyha látom, hogy a másik megcsinálta azt, amin én már gondolkodtam, akkor hogy az irritál engem, irítséget vált ki belőlem, vagy azt mondom, hogy jaj, de jó, legalább neki sikerült. Erre is valók ezek a dolgok. Na most megint így a nagy mindenség működésébe belekeveredtem. De erről ő nem tud beszélni, mert neki sincs erről fogalma, és most én azért mondtam el, hogy hát ha most így nektek van, hogy ezek így működnek ezek a dolgok, a kreativitások is, és az, hogyha valakinek jól mennek a dolgok, akkor bizony ez is lehet a háttérben, és az is lehet a háttérben, hogy hiába van meg neki minden a földi jó, mégsem boldog, mégsem tudja megélni ezt a boldogságot, ahogy ez a személy sem, akire gondoltatok. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy megnézitek a videókat, köszönöm a lájkot, feliratkozást, a kommentet, kérlek benneteket, hogy a tagsági dolgokat nézzétek át, úgy tudjátok megtalálni, hogy a videó alatt a csatorna ikonja, ott az a sárga kör középen kék dolgokkal, ott mellette, ha már fel vagytok iratkozva a csatornára, akkor az jelenik meg, hogy csatlakozom, és ha arra rákapcsolod, vagy rákattintotok, akkor megjelenik a csatorna tagság különböző szintjei, és ott megjelenik a videó is, amit erről készítettem, azt meg lehet hallgatni, hogy mit tartalmaz, mi van benne, és akkor úgy tudtok csatlakozni, és kártyával lehet fizetni a díjakat havonta. Ezt volt kérés már többször is, hogy mondjam el, és most eszembe jutott, hogy itt is elmondtam, hogy hát ha így jobban meg lehet. Úgyhogy így tudtok csatlakozni. Annak az az előnye leginkább, hogy a legmagasabbnál ott az 1 órás ingyenes, vagyis 1 órás konzultációt is tartalmaz velem, és mindent reklámmentesen tudtok nézni, minden egyéb tartalmat, beleértve az elengedés élőket, a belső gyermek és a párkapcsolati élőket is ott meglátjátok, meghallgathatjátok, megnézitek, és azokat fel tudjuk dolgozni. Az alatta lévő, tehát a 3. szinten, vagy a kapcsolati trauma oldásnál,
ott az egy ilyen 20 perces ingyenes videó elemzést tartalmaz, amit kérhettek akár minden hónapban, vagy így kártya tekintetében, tehát bármelyik kártya tekintetében, vagy pedig bármilyen más témában tudtok ilyen videót kérni, és ott is ezek az egyéb videók megvannak, kivéve az elengedés technika, mert az csak a legfelsőbb szinten érhető el, és mindegyikhez tartozik ilyenek, úgyhogy ezt javaslom, hogy gondoljátok meg, ezzel tudtok segíteni magatokon, és ezen a személyen is, hogyha nektek fontos ő, mert minden kis pici rezdülés a térben, az energiában, az erőtérben, az a másikra is hatással van, mindenki másra, úgyhogy ezt tudjátok megvalósítani. Amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!